Mi a karácsony ünnepségének a középpontja? János evangéliumában azt halljuk, hogy Isten úgy szerette a világot, hogy egyszülött fiát adta, hogy aki hisz benne, az el ne vesszen, hanem örökké éljen, illetve Jézus születésében, Isten szeretetében megajándékozott minket az ő fiával, Jézus Krisztussal. Nagyon fontos az a kérdés a karácsonynak a megünneplésében, hogy befogadtuk Jézust az életünkbe, mert az ajándékot azt el kell fogadni. Ott van Jézus köztünk, megajándékozzuk-e egymást Jézussal. Kedves testvéreim, legyen ez a karácsonyi ünnepség ezen az éven Jézus jelenlétével teljes. Ajándékozzuk meg egymást Jézussal, az ő szeretetével, az ő békével, és az ő reménységében nézünk a jövő évbe.